A Házrezső Múzeum ügykezelésébe tartozó Székelytámadvár falain 2014 őszén kezdték el az állagmegőrző munkálatokat, a sürgős teendők elvégzésére egy helyi céggel kötöttek akkor szerződést. Mostanra mintegy 60%-ban sikerült rekonstruálni a falakat, merül tudni kell, hogy nem restaurálásról van szó, mindössze egyfajta erősítést végeznek rajtuk, hogy azok ne omladozzanak tovább. Jelenleg a Telekdi bástyán zajlik az állagmegóvás, önerőből, saját forrásból fedezik a költségeket, mivel a norvég alaphoz benyújtott közel 2 millió eurós nagyságú pályázatot akkor 2014-ben elutasították. Most újra megpróbálkozik pályázati úton pénzt szerezni a múzeum, a székelyudvarhelyi önkormányzattal partnerségben egy május 25-én elérhetővé váló Európai Uniós kiíráson vesz részt. A múzeum pályázata jelenleg kivitelezési fázisban van, hogy milyen tervek szerepelnek benne. Erről Miklós Zoltánt, a Házrezső Múzeum igazgatóját kérdeztük. Az Európai Uniós forrásokat megcélzó pályázatunk a vár restaurálását, a várfalaknak a restaurálását, ezeknek a régészeti feltárások következtében ugye felszínre került eredményeinek a bemutatását jelenti, illetve olyan kis, úgymond pikáns részleteket is elő szeretnénk varázsolni a föld alól, mint a régi bejárat. Tehát ez egy igazi csemege lenne az udvarhelyi közönségnek, és természetesen az ideérkező turistáknak is, és megfogalmazott szándékunk az, hogy a Hajdú bástyát, amely ugye még szépen kimagaslik a föld felett, azt befedjük, és ötszintes, úgymond turisztikai információs központot, illetve kiállító felületet hozzunk létre benne. Tehát egy ilyen integrált turisztikai, illetve kulturális központ jönne létre, amely ez esetben nem érinteni az iskola tevékenységét, hanem kimondottan a várfalakra, a vár udvarára és a Hajdú bástyára szorítkozna. A pályázat részét képezi egy online felmérés is, melyet a múzeum és a Városháza honlapján lehet elérni és kitölteni. A Van 3 perced a Székelytámadvárra című online kérdőív 15 rövid kérdést tartalmaz, olyanokra kíváncsi, mint például, miért tartja fontosnak a vár felújítását, a felújítás után látogatható legyen-e a belső udvar, vagy milyen funkciót töltsön be az a bástya, mely felújításra kerül. A városlakók május végéig fejthetik ki véleményüket.